Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma újra egy Edge kontrollerrel fogunk foglalkozni. Itt egy egészen érdekes hibakép van, és még csak annyit csináltam, hogy lepattintottam ezt az előlapot, és szeretném nektek megmutatni, mert én is kíváncsi vagyok rá, hogy mi is a probléma, illetve gondoltam, akkor a videóban is megnézzük. Ha meghallgatjátok, ahogy mozgatom, fontos, hogy nem tolom ki teljesen a szélére, csak éppen megmozdítom. Megpróbálom odarakni a mikrofonhoz. Olyan hangot hallunk, mint hogyha ilyen kipukkazgatnánk egy kis buborékot, a csomagoló fóliás buborékot kipukkazgatnánk minden egyes elmozdításra, és megpróbáltam azt, hogy mi van, hogyha lenyomom, úgy nem hallatszik, de ahogy visszább kerül, újra hallatszódik. Egyébként megtekintve magát az analógot, semmi drift hiba, semmi hasonló nem észrevehető, teljesen jól működik rajta minden. Ezt fogjuk most szétszedni, megnézzük, és hát kíváncsi vagyok én is erre a hibára, hogy mi is okozza ezt a jelenséget. Egyébként, amit tudni kell róla, hogy egy makulátlan állapotban lévő kontrollerről beszélünk, gyönyörűen karban van tartva, tisztán van tartva, biztos vagyok benne, hogy itt nem koszolódás okozta ezt a problémát. Mindjárt próbálok egy kis fényt hozni még. A fényeket még mindig nem oldottam meg, ígérem, hogy ez egy jövő évi projekt lesz, hogy a fényeket egy kicsit rendbe rakom nektek, hogy így a videózás szempontjából sokkal jobb legyen, de talán így most jobban látszik. Tehát, ahogy mondtam is, nem beszélhetünk koszos kontrollerről, elkoszolódásról, ilyesmiről. De mindjárt megtekintjük, hogy mi van a motorháztető alatt. Ugye ez már az újabb kiadású analóg, ami már 3 csavaros, ugye a régebbi kiadás az 1 csavaros, ebben már a kék Alps analógok vannak, nem pedig a zöldek. Ugye ezt már beszéltem erről a BDM 50-től, illetve ez az új kiadású Edge-ben már ez van. Szétszedve még nem volt, ugye ez úgy megállapítható, hogy itt van egy, hát hogy mutassam, ott látjátok, ott van egy ilyen ráforrasztás. Most megmutatom nektek, hogy ezt hogyan lehet nagyon szépen eltávolítani. Megfogtuk egy pengét, és óvatosan, így, látjátok? Így eltávolítható. Már mindjárt most meg levágjuk a másikról is. Így. Na, és ahogy levágtuk, ugye alapvetően fogja a két csavart, szóval ennek nincsen tartó szerepe, ennek valószínűleg csak ilyen garanciális szerepe van, hogy lehet látni, hogy pontosan hol is, hogy pontosan meg volt-e már bontva, vagy nem. Na, és akkor most leszedjük. Jó. És itt van, ahogy mondtam is, ez már a kék variáció. Fókusz nehezen találunk, de megvan. Kevés a fény, az igazság, hogy kevés a fény, és az autofókusz az nem igen tud szuperálni. Mi lehet a hiba? Ha megnézitek a beültetett analógot, egészen eláll az alaplaptól. Picit én azt gondolom, hogy itt a pontos probléma az lesz, hogy nem nyomódik le teljesen, bár megpróbáljuk ki. Aha, nem, itt van félre, nem. Maga az analóg adja ki ezt az érdekes hangot. Ide rakom a mikrofonhoz. Ilyen szoruló, ragacsos, pukkangató hangot ad ki. Megmondom őszintén, hogy nem tudom, hogy pontosan nem látok benne semmit. Hát ez a fókusz, gyerekek. Lefixeltem a fókuszt. Megmondom őszintén, nem látok benne semmit. Nincs benne még egy por szem se, de mégis kiadja ezt az érdekes hangot. Tegnap egyébként pont javítottam egy ugyanilyen felszereltségű, ugyanilyen analóggal rendelkező Edge-et, és semmi hasonló hangot nem fedeztem fel nála. Megmutatok nektek mindjárt
ha lenne kéznél, persze sosincs kéznél. Tehát itt van a Gulikit analóg, ami belekerül. Megmutatom nektek, hogy kikapcsolom, hogy legyen autofókusz, jó? Szóval ennek semmi hangjának nem kell lennie, mindjárt ide rakom a mikrofonhoz. Ahogy halljátok, ennek semmi hangjának nem szabadna lennie. Ennek pedig van egy ilyen, hát tényleg nem tudom másra hasonlítani, mint hogyha pukkazgatnánk ki a csomagolóanyagot, olyan minden egyes mozdítással ad egy olyan hangot ki. Tulaj kérdezte egyébként, hogy most ő neki felkerülnek-e ezek az új analógok, vagy amiket ad hozzá a Gulikit, vagy a gyárit meg lehet oldani. Itt meg tudjátok nézni, hogy teljesen megegyezik a gyári mérete a Gulikitével, tehát simán el lehet dönteni, melyiket akarja az ember. Egyébként ennek is így szétszedhető a gombja, hogy van lehetőség cserélni, de ugye nem ez a megoldás, mint ami a... Mindjárt megmutatom. Ugye a Tulaj elhozta az összes hozzávalót, és ugye nem ezzel a megoldással oldotta meg a Gulikit, amivel a DualSense Edge-nél a PlayStation megoldotta, így hát mivel itt egy komplet setről van szó, sokkal jobban megéri a gyárit visszarakni rá, a gyári kupakot, és így megoldani magát a cserét. Jó, hát azt hiszem, hogy diagnosztizálni különösebben nem sikerült, azt tudjuk, hogy az analóg az hibás, de hogy itt pontosan mi okozza, és hogy pont párban mi okozza ezt a csattogást, ezt a pukkanó hangot, az sajnos nem derült ki. Ennél szintén zenész, nagyon hangos. Konkrétan idegesítően hangos. Nem is csodálkozom, hogy a Tulaj felkeresett engem ezzel a problémával, mert ez tényleg érthetetlen számomra, hogy ez hogy itt mi lehet a gond. És nem is látok, most megbontom. Hogy látunk-e bármi különlegességet, de semmi különleges. Olyan dolgot nem látok, ami indokolhatja ezt. Jó. Ugyanúgy fennáll. Esetleg arra tudok gondolni, hogy amikor beforrasztották gyárilag, akkor picivel nagyobb hőt adtak neki, mint amennyi reális lenne, és valami deformálódás történhetett. Ilyesmi irányba mennék kéne, hogyha találgatnom kéne, de hát írjátok meg ti, hát ha nektek már van ezzel tapasztalatotok. Jó, most az fog következni, hogy kiforrasztom az analógot, és kitisztítom a furatokat. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert. Na, így néznek ki, ugye furatok kipucolva, letakarítva a nyáklap, és ugye most jön az a rész, hogy magát, ugye alapvetően a DualSense kontrollereknél ugye zárolva vannak ezek a
modulok, és ezeket nem lehet kalibrálni. Ugye ennek a feloldására több lehetőség is van. Az egyik az, hogy ezt a két pontot egy 0 ohmos ellenállással, vagy egy darab húzallal, vagy bármivel, vagy egy ómpöttyel összekötjük. Van az opció, hogy ezt és ezt a pontot összekötjük. Az, hogy pontosan mivel, milyen anyaggal csináljuk ezt, erre is sok lehetőség van. Az elmúlt videókban én már mutattam 3 opciót. Most valószínűleg hát nem is tudom, mondjuk a festékes megoldást fogom megmutatni ismét. Jó, az így néz ki, van egy ilyen J9 nevezetű festék. Ez igazából azt tudja, hogy mihelyt megszilárdul, onnantól kezdve vezetőképes lesz ilyen, hát azt hiszem, ha jól olvastam, akkor ilyen ezüstpaszta vagy valami ilyesmi a történet. Meg kell fogni egy nagyon-nagyon hegyes, vékony, hegyű bármilyen eszközt. Még annyit csinálunk, hogy van egy kifejezetten ilyen forrasztásokhoz való NC800-nak hívják, ezt is a mechanik gyártja. Ehhez való szivacsal egy picit a felületet én meg szoktam tisztítani, hogy biztos nem maradjon rajta semmi ón vagy bármi, ami meggátolná ennek a festésnek a létrejöttét. Kevés meleg levegővel az ott lévő izopropilt eltávolítjuk, hogy felszáradjon teljesen. Nem kell hozzá nagy hő, nem kell hozzá sok minden, csak éppen, hogy elillanjon. Azt úgy is látjuk. Jó. És akkor megpróbálom úgy csinálni, hogy ti is lássátok, ahhoz kikapcsolom a fókusz, a lefixálást. Szóval ezt a két pontot kell nekünk összekötnünk. Mondom, ezt lehet forrasztással is összekötni. Sok lehetőség van, én most ezt választom mai nap. Tegnap például darab milyen csodával vezetékkel kötöttem össze, teljesen mindegy, nem befolyásol. Kicsit többet. Fontos, hogyha véletlen beleremeg a kezünk, vagy nem csak oda arra a pontra került, ahova szeretnénk. Akkor le kell törölni és újra kezdeni. Gyönyörű. Több mint tökéletes. Jó. Oda került, mindjárt meg fogom nektek mutatni a videóban. Oda került egy nagyon pécike kis pötty, és ezt most meleg levegővel addig kell szárítani, míg egy bemattult felületet nem kapunk. Ezt én kicsit nagyobb teljesítményen, mondjuk 280 fokon fogom elérni. Nem fogja a komponenseket bántani, egyszerűen csak meg kell, hogy száradjon, így lesz vezetőképes ez a kapcsolat. Jó, most hát nem tudom, hogy ti ezt fogjátok látni, de az a lényeg, hogy bemattult a felület, ez nekünk azt jelzi vissza, hogy mostantól vezetőképes a motyó, és egy dolog van még hátra, hogy kapjon egy kis maszkolást. Jó lemaszkolni, ilyen UV-ra száradó, direkt forrasztó maszkkal fogom csinálni. Igazából itt ugyanaz a teendő, ez ugye már meggátolja, hogy vezessen bármivel is hozzáérünk, illetve védi magát a javításunkat. Két pici pötty itt is. Ez fontos, hogy ezt a műveletet, ezt ugye az új analógok beforrasztása előtt érdemes megcsinálni, hogy az új analógot már semmiképpen ne melengessük. Jó, egymással szembe fordítom. Jön ugye az UV lámpa,
És akkor hát egy percet szoktam rajta hagyni. Egyébként a doboza azt írja, hogy 3 szekundum fast dry, szóval stb. Ez egy nagyon gyorsan száradó. Egyébként igaz is, ez egy nagyon jó cucc, de én rajta szoktam hagyni 1 percig, időből kitelik. És ugye most az fog következni, hogy ugye beforrasszuk az új TMR analógot, és ugye így már egy kalibrálható megoldást fogunk kapni. Klasszisokkal jobb lesz, mint gyárilag. Gyárilag ilyen 8-es, 9-es, 10-es értékeket képviselnek ugyebár az analógok. Ezzel el lehet jutni 5 alá bőven. Egy kicsit erről szoktam beszélni, hogy ez kicsit egy lottó, mert ugye a TMR-ek is hát a gyárból nem ugyanolyan minőségben, nem ugyanúgy jönnek ki. Van, amikor például egy dobozba lévő párral simán el lehet érni akár a 2-3%-os pontosságot is. Van olyan, amikor akárhogy szenvedünk, a 6,5 fölé nem megyünk. Sajnos ez ilyen, ez egy kicsit lottó, de összességében mozgásba, visszajelzésbe, érzetbe ég és föld a gyárihoz képest a különbség. Szóval bárki, aki eddig kipróbálta, az mindenki azt mondta, hogy azért van, hogy sokkal jobb. Na, és akkor itt látjátok az áthidalást, semmi nem látszik igazából, csak egy fekete kis pötty, lehetne zöld pöttyel is csinálni, az is elüt, szóval most teljesen mindegy, hogy feketével vagy zölddel csinálod, de igazából, hogyha itt egy nagyobb távolságban nézed, akkor talán még jobban beleolvad ez, mint az élénk sötét zöldes maszkolás. Oké. Na, és akkor most beépítjük a TMR-eket. Megnézitek, akkor átlósan raktam 2 darab fixálást forrasztás előtt. Ugye ez azért fontos, hogy biztosan párhuzamosan bent üljön a helyén az analóg. Itt is megnézhetitek. Így. Ilyenkor érdemes letesztelni, hogy kattan-e, minden rendben van, és akkor már csak az van hátra, hogy beforrasszuk a helyére. Ha megnézitek, ez maga a végeredmény. Fog ez most még kapni gyors egy tisztítást, de így már kalibrálásra készen van. Ők lennének a kész beépített TMR analógok, ezen még van egy kis alkohol, ez hamarosan elpárolog, és teljesen néma. Ide próbáltam hozni a kamerához, de semmi hangja nincs. Szóval ja, ez a végeredmény. Összerakjuk, aztán mehet kalibrálásra. Na, itt van összerakva, semmi hangja. Most csak nekiütöm az oldalának, de ha csak kimozdítom, semmi hang. Volt egy olyan videóm, ahol egy röcögő PS5 röcögés elnevezésű hiba volt, hát találjátok ki, hogy esetleg ti, hogy ennek mi legyen a neve. Ez a kis pukkanó hang, vagy csattogó, vagy nem is tudom milyen hang. Találjátok ki, írjatok meg kommentbe, hogy esetleg van erre valami ötletetek. A röcögő az már egészen lefixált, azt már több mindenkitől hallottam is vissza, hogy nagyon tetszik neki. Kíváncsi vagyok, hogy erre esetleg van-e valami ötletetek. A tulajt nem emlékszem rá, hogy mondott volna valamilyen kiemelkedően frappáns nevet rá, ugye az röcögést azt ugye a tulaj mondta, az előző kontrollernek a tulaja, hát ha erre van ötletetek. Jó, és ha mindent jól csináltunk, akkor nem fog fehéren villogni. Hanem kéken. Nagyon jó. Még egy kis gyakorlati tapasztalat. Elkezdtem azt csinálni, hogy nagyon-nagyon kevés contact sprayt juttatok be. Mindjárt mutatom, nem is ebben, ez megy vissza a tulajnak.
Ebbe se. Mindjárt keresek valamit, amire tudok egy nagyon-nagyon kevés kontaktsprayt bejuttatni. Szóval így megfogok egy fogpiszkálót, és egy nagyon-nagyon kevés kontaktsprayt bejuttatok ezekre a lábakra. Mert tapasztalatból azt mondom, hogy hajlamosak oxidálódni ezek a lábak, és volt már nálam itt olyan edge, ami nem akart érzékelni magát a fehéren villogott, nem akarta magát érzékelni a rácsatlakoztatott analógot, és egyértelműen korróziónak a nyomait láttam, ezért elkezdtem, mint szervizes, mielőtt visszaadom a kontrolleiteket, aki már mostanában kapja vissza az elmúlt 2-3 hétben az Edge kontrollerét, az már tapasztalhatja azt, hogyha megszagolja itt, akkor egy picit érződik rajta ennek a kontaktspraynek ez a jellegzetes édeskés illata. Ez azért van, mert nem szeretném, hogyha nektek bármilyen problémátok lenne. Ha valami hibát én találok a rengeteg szerelés során, akkor ezt bevezetem és beveszem gyakorlatba, hogy azt ha meg tudom előzni, akkor megelőzöm, mert még véletlenül is szeretném azt, hogy rossz tapasztalatotok legyen. Jó, ismét visszarakjuk. Kék, hibátlan. Jó, nézzük meg, kalibráljuk. Akkor eljutottunk addig, ja, még ezt rápattintom az elejére. Oké. Csatlakoztatjuk. Először narancssárga azt jelenti, hogy tölt. Csatlakozás. Valami nem izé. Jó. Le tudjuk tesztelni magát a kontrollert, minden gomb működik, nincs valami hiba. Jó, és akkor nézzük meg ugye itt láthatjuk a körkörösséget, ugye itt egy icipici kimozgás lehet látni, ez ugye oda visszavezethető, hogy itt egy mágnesről van szó, ezt hogyha megpöccintjük, akkor általában elmúlik, ha nem, akkor még lehet egy nagyon picit finom hangolni. Itt láthatjuk, hogy melyik mozdul ki, de most ha megmozgatom, ez elmúlik. Hát ez ugye a mágneses elvnek egy ilyen általán, természetesen ezt játékok nem tudják kimutatni. Minden, most finom hangoltunk egyet, elmentem, újraindítom, és akkor le tudjuk végre tesztelni, hogy mit sikerült kihozni ebből a történetből. 3,73, visszafele is 3,73, körülbelül ez az eredmény, ami sikeredett. Pillanatra meg kellett vágnom a videót. Na, szóval ott tartottunk, hogy ezt az eredményt sikerült elérni, ez nagyon jónak mondható. Örülök, hogy velem tartottatok ebben a részben is. Próbálok egy kis fényt adni, ami eléggé nehézkes. Na mindegy, örülök, hogy velem tartottatok ebben a részben, és ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. A lájkokat és a feliratkozásokat nagyon szépen megköszönöm, nagyon szépen gyarapodunk, igyekszem nektek folyamatosan tartalmakat feltölteni. Ha bármi kérdésetek, kérésetek van, az is jöhet, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!